Mit néző, bazd meg? Nem párkál, szól Nem. És hallod? Még megy. Mi hoppá? Na, hopp. Na, mi az? Hallod, mikor jövök így erre, és befogok egyet, és mondom, hogy mit néző, bazd meg, ezt ilyen, és aztán így izét, hogy Hallod, egy átlagos nap. Mi van? Ezek meg akartak engem kívülni. Mi is? Mit néző, bazd meg? Úristen, júj, ulala! Ezt hallottam az előbb is, de nem is izéltál. Na, valamit mondjál, na. Még mindig nem követtél be Cindy. Szar lehet. Várjál, bocsánat, mester, bocsánat, főnök, bocsánat. Nem, én nem, a rákegyem meg a szívedet. Várj, Clash Royale, várjál, most indítok egy gémet. Kurva anyját, még megő. Faszomat a száján. A dezodorant, a büdös görény. Melyik nyeri túl? Nem hallottam semmit. A büdös. Mondd be magad, dezodorant, a büdös görény. Ez nálad megy? Vagy? Na, ez jó zene. Esküszöm, nem facek. Mi? Milyen videó? Igen. Amúgy, hallod, azt kellett volna, hogy megöl, és én meg kijövök így káromkodva, a kurva anyját, hogy a rákegyen meg, és te meg ott nézel, ja, abból nem hallotta semmit. Esküszöm, te aztán nagyon bírsz nevetni. Én egyszer annyira nevettem, hogy ő elment a hangom. De úgy annyira nevettem, bazd meg, hogy így nem tudtam beszélni. Te is ott leszel a videós találkozón? Tegnap azt hiszem volt? Vagy tegnap előtt? Tegnap volt. Vagy nem? Nem. Hétfő, kedszerű, csütörtök, péntek, szombat, vasárnapon volt. Igen, vasárnapon. Megmutatod az életet. Tud. Ja? Az. Ezek figyelj. Ha még egyszer ide jönnek, bazd meg, én így. Goodbye. Mi a fasz? Hát nem úszom meg. Ja. Hallod? Most már te is olyan fekete lettél, bazd meg, hogy eltűnsz a sötétben. Te bagoly. És sárkányfej.